a fehér. Okosan csinálja. Hívesen fordul rá. Nem kellett volna fordulnom. Hát nem jó. Ez nem. Én a paksi legalábbis 90 kilóméter. Ezek is jó együtt. De én még ezeket nem írtam le, fekete hajókkal, hogy szülészteni a levegőt. Sorban is, hát hogy kezdjük. 8. Ez de jó fordul, oda néz. Miki? De jó fordul. Így van, ahogy mondtad. Egy jó fordulás, oda néz, egy jó fordulás, Miki. A sárgák nagyon meggyújtották. Ez lesz az érdekes. Nézd meg, egy jó fordulás mit jelent. Nagyon drukkolok az utolsónak. Hát ide, adjon a sónak.